Sziasztok, apa vagyok. És? Na, Szia! Sziget-Szent Miklóson találtunk egy helikopter roncsot. Elvileg a felirata HAPGL. Utána kerestem neten, de nem találtam, hogy mikor mi történhetett ebből a helikopterrel. Mindjárt megmutatjuk nektek. Íme a helikopter. Szépen letörve a farka. Hát ennyi volt a videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, vagy iratkozzatok fel a listámra, de csak az enyémre, bocéra ne. Sziasztok!